fotósként hogyan kerültél bele az orvosok stábjába, és mi volt az első találkozási lehetőséged az ikrekkel? Mivel már régóta ismertem a dr. Pataki Gergőt, így egy napon felhívott, hogy volna egy olyan feladat, amire valószínűleg én lennék a legjobb, és szeretné, hogyha belépnék az ikrek orvosi dokumentációjára, ami majd itt történik Magyarországon. Először nem is tudtam, hogy mi lesz, vagy hogy lesz, de aztán végül is egy kihívásnak érzem az egészet, és természetesen belementem. Úgyhogy örömmel vágtam neki, még akkor is, ha tudtam, hogy ez egy olyan dolog lesz, amihez én nem vagyok hozzászokva, mert én a Hunter of Beauty voltam Ausztráliában, és a szépséget vadásztam, és kíváncsi voltam, hogy ez az egész eltorzulás hogy fog kijönni az én fejembe, és hogy fogom ezt lereagálni. Mert mindig is a szépet kerestem a humán emberekbe, és azért sikerült ebbe is megtalálnom, hogy őszinte legyek, és visszagondolok az egészre. Hol találkoztál először az ikrekkel? Az ikrekkel először a repülőtéren találkoztam egy téli napon, rendőri kíséret, hópehelyhullás, magasított lépcsőbejáró, és egyszer csak nyílik egy Boeingnek az ajtaja, és ott állnak a gyerekek az anyukájukkal, és az a pillanat is az, hogy valami csodálatos is volt, megérkezett egy speciális ember, vagy egy embercsoport, és ők meg ott összedugott kis fejjel, ott néztek, szóval a sok is volt egyben, de közben meg, na, itt van az, amit Isten alkotott, és ebből nekünk kell valamit csinálni, hogy mindannyian boldogan kijöjjünk belőle. Éreztél valami szánalmat, vagy inkább csodálkozást? Hát csodálkozás mindenképpen. Valamennyire felkészítettem magam arra, hogy most nem egy mindennapi dolgot fogok látni. Tehát megszokja az ember, ha gyönyörű modelleket lát, fisi, musi, lusi, mindenki pakolja magát, ego, meg minden, itt aztán semmi. Itt tisztán, nyersen a valóság. De mégis a bőrük színe, a kis szemük csillanása, és a furcsaság egyben, tehát ott van az emberben, ezt nem lehet, ilyenre nem tudunk felkészülni, ilyet nem tanítanak, hogy ilyen emberek is születnek, de mégis, és ha a mögé lát, ennek az első hirtelen sokkos benyomásnak, hogy ők hogy néznek ki, azután fogod fel, és tényleg az is egy ember, az is két ember egybe ragadva, és ezt fogadd el, és utána, hogy nézed a kis arcokat, a reakciójukat, egyből az behúz, bevarázsol magukba, hogy figyelj, itt vagyok, élek, és láss csodát, én is ugyanúgy tudok mosolyogni, mint te. Már ott a repülőtéren is volt? Már ott, igen. Már ott is először és utána, amikor már kijöttek, bemutatkoztak, utána beültünk a kocsiba, és ők ültek a hátsó ülésen anyukájával, ő tartotta őket, én meg ültem az első ülésen, és a mai napig ez a egyik legemlékezetesebb image róluk, hogy így hátrafordulok, és ő és akkor meg tik, megyünk minden, és én én elkezdtem ilyen állati őrült nyelven beszélni, és ők meg imádták azt az egész pezgést, ezt az őrültséget, és végre valami magyar hülyével összejöttek, aki mutat nekik valami kis vidámságot, és elfelejtettük teljesen. Én is ugyanolyan gyerekké váltam, mint amilyen voltam. Most se nagyon nőttem ki belőle, de ezt tartom én a legőszintébb hozzáállásához az életnek, hogyha meg tudunk gyerekek maradni, és ugyanúgy játszunk, és így ugyanúgy a pajtásuk lettem, aki csik-csak-csuk kattingatja róluk a képeket, ők visszamosolyognak, anyuka is, riherőhi, apuka is, és mindenki boldogan zögykölöttünk be a belvárosba. Amikor megláttad őket, gondoltál, hogy milyen nyelven kellene velük beszélni? Hát én csak angolul meg magyarul tudok, és nekem, ha a külföldit látok, én egyből angolul beszélek, tehát nem is tudtam. Én úgy éreztem, hogy azzal kifejezem magam, meg az animáció, ami belőlem jön, az egy olyan dolog volt, amivel ha nem is érti, hogy mit beszélek, akkor is tudja, hogy ez nem normális, és ezzel játszani kell, mert ezzel lehet játszani, és szerintem ez alapozza meg a közvetlenséget, a barátságot és a bizalmat, ami nélkül nem jutunk sehova a világba. És értettek angolul? Hát értettek, meg a gesztikulálásból teljesen fogták a lapot, hogy most itt játékról van szó. Úgyhogy
hiába egy idegen, nagyfejű, fehérbőrű, európai ott kukorékol előtte, de akkor is ők felfogták, hogy amit én kisugárzok, vagy azt a szeretetet, amit kisugárzok, azt ők ugyanúgy adták, ők dobták át nekem, én csak visszareflektáltam, úgyhogy nagyon végül is azt kapták, amit kiadtak. Mit éreztél, mennyiben volt korlátozott az ő életmódjuk ettől az összenövéstől? Hát, mivel nekem is ez egy felfoghatatlan állapot, meg soha nem láttam, nem találkoztam vele, csak hallottam ilyenekről, hogy ezt így látni, hogy ők mindig digi, gugu, lugu, ők mindig így áll a fejük, azért ez egy határozottan korlátolt állapot. Tehát itt nem hiszem el, hogy meg lehet szokni, de végül is ők ezt úgy reagálták le, mint hogy mi ilyenek vagyunk, nézd. Van, aki vékony, dagi, mucika, pucika, mi most ilyenek vagyunk, és a kis hajuk, a kis sapkájuk, már minden úgy volt összekötve, borzolva, hogy védje a kis fejüket a hidegtől, meg mindenük, tehát ők így voltak egészek valamilyen szinten, és ezt szép lassan rá is kellett jönnöm, hogy ez így van, hogy aztán én az nem élem bele, hogy mi van, ha együtt mennek vécére, vagy együtt lesz férjük, vagy bármit is csinál a másik, amiben az egyik nem szerepel, de automatikusan benne lenne. Tehát ez okozta végül is hosszú távon a komplikációt, és gondolom ezért is lett a döntés arra, hogy valamit ezzel a helyzettel kezdeni kell, hogy legyen egy kis magánéletük és egy kis egyedüli lényük. Életképesnek tartottad ezt az állapotot, vagy úgy gondolod, hogy túl sokáig nem is maradhattak volna életben? Hát amennyire ők ezt viselték, ülő állapotban, és ahogy néztek engem, meg minden, az majdnem természetesnek tűnt, nyilván nem 100%-osan, de amennyire ők ezt felfogták, és lereagálták, és normális emberi viselkedés jött belőlük, tehát ez így az volt, de az, hogy innen tartani kell ezt, onnan a bizonyos szögbe kell, hogy ne feszüljön az egész, tehát ezek, ez így normál emberi fejjel, ez felfoghatatlan. Tehát szerintem ez nagyon sokáig nem lett volna tartató. Lehet, hogy fölnőttek volna ezzel ugyanúgy, csak hát a problémák fokozódnak, meg minden kidudorodik, meg minden komplikálódik még jobban. És így gyerekkorukban van igazából, szerintem a szülőknek is így jutott eszükbe, hogy akkor valamit csináljunk még időben, mert később már lehet, hogy túl késő. Itt egy egész műtét sorozat történt. Te melyik lépéseket fotóztad konkrétan? Hát igen, a megérkezéstől kezdve mentek az ismerkedések, végül is ez nekik is, nekem is jó volt, hogy lássuk egymást egy olyan szituban, amikor csak barátkozunk, és bemutatkozunk, és utána természetesen a lényeg az itt létüknek az volt, hogy áttessenek mindenféle vizsgálaton, CT-n, a Szent Pál kórházba, Emerin, a Semmelweis Egyetemen, a fül, orr, gége, ami létezik, azt mind meg kellett vizsgálni, hogy mi van összenőve, az agy összenövést, szóval nem is tudom már, miket lehetett csinálni, tehát ezeken sajnos végig kellett menni, és amíg ez történt, addig nekik mindenképpen altatáson, pakoláson, ezen-azon át kellett menni, tehát mindig nagyjából sírás lett a vége. Kivéve akkor, amikor tényleg barátilag jöttünk össze, és egy kicsit vacsit főztünk, és akkor láttam önfeledtem őket kacagni, nevetni, együtt totyogni, az balanszot, kiegyensúlyt, tehát olyan dolgokat láttam meg bennük akkor, amikor ők élvezték az élet mindennapi pillanatait, és ez az a legcsodálatosabb emlék, ami végül is így megragad bennem, hogy ők is csak ugyanolyan kis bohókás, lükefejűek, mint mi vagyunk. Altatásnál már ott voltál és fotóztad őket? Igen, végig ezeken nem csak az elővizsgálatokon, hanem amikor az implantátum beültetése volt, meg minden, és akkor már látni őket elkábulva, szétizélve, vágni, mert ugyanúgy videókat is csináltam ezekről a dolgokról, hogy meglegyen az egész dokumentáció az orvosi történetnek, és közben meg fotózni is kellett. Nyilván távolságot tartani, mert ott aztán minden baktérium,
baktériumok, minden, tehát ez egy hatalmas, nyílt dolog a fejbe belemenni, és ott turkálni, meg nyomogatni dolgokat, pumpálni, kiszívni, kivetítőn analizálták, tehát ez egy olyan, én nem vagyok orvos, de meg már voltam a Pataki doktorral rengeteg ilyen operáción, meg ilyen átalakító műtét, szépészeti művéten, modellek, bim-bam-bum, pakolják magukat erre-arra, de azért ez egy teljesen más dolog volt, úgyhogy itt azért lestem én is, hogy most mire lyukadunk ki, vagy hogy lesz ebből, meg a bátorság, hogy egyáltalán hozzámernek egy olyan dologhoz nyúlni, amiben nincs tapasztalata meg az orvosnak se. Tehát azért ehhez kellett egy kis hozzáállás. Te is bemosakodtál, és benn voltál a műtőkben is? Igen, be voltam rendesen öltözve, maszkokba, minden haj eltakarva, tehát úgy néztünk ki, mint a robotok, és ott mindig mondták, hogy olyan tartsak távolságot, de amikor valamiért félreléptek, akkor egy picit közel tudtam menni, látni a vágást, látni a lüktetést, hogy állítják el a vérzést, és utána már lassan kezdtem megszokni, hogy ez erről szól, hogy mi lesz a következő lépés, ők már izéltek, tehát félre tudtam tenni, hogy ott folyik a vér, vagy be van vágva, vagy ki van túrva, vagy tehát azokat, amiket a konyhában egy csirkével megcsinálunk, az ugyanolyan normál természetességgel kezeltük azt, hogy itt következő lépéseket kell csinálni, megoldani, és reméljük, hogy ebből jól fogunk kijönni. És hittél a sikerében ennek a műtétsorozatnak, hogy voltak kétségeid? Hát, ha őszinte legyek, nekem voltak kétségeim. Én megmondom őszintén, pozitív vagyok, tehát mindenben a jót próbálom látni, magammal is, másokkal szemben is, és nem a rossz oldaláról közelíteni a dolgokat, de ezt az összenövést, ezt a komplikációt, ami az agyban lehet, az érzékekben lehet, minden a testi dolgaikat, egyik teste csinálta a másiknak a dolgát, vice versa, tehát ebben én őszintén, most ezt így hülyeség mondani, hogy nem nagyon bíztam, de valahogy úgy éreztem, hogy ez akkora feladat, hogy mivel ebben nincs gyakorlatunk, ez nem valószínű, hogy siker. Nem is nagyon mertem kimenni Bangladesbe se, pedig hát ott is meg volt a kérés, hogy menjek, kövessem, csináljam. Ott eleve a bangladesi állapotok is egy kicsit visszariasztottak. Tehát ilyen téren én vigyázok a magam egészségére, és egy bizonyos határokat valahogy nem engedek meg magamnak. De az itthoni környezetben, az itthoni műtőkben, ezekben teljesen ott voltam, biztonságban éreztem magam, de ott már ezt nem hittem volna, nem mertem volna átélni. Nyilván a kezemet összefontam én is, hogy valahogy sikerüljön, mint ugyanúgy, hogy a bazilikában megvoltak az imák, meg több helyen a világon is ezért imádkoztak, ami egy csodálatos dolog, mert én hiszek is a spirituális háttérben is, nem csak a materiális, fizikális műtétnek és annak a lefolyásába, hanem abba is, hogy ami kintről jön, energia és az emberek összefogott rezgése, az igenis tud segíteni. Mint ahogy egyszer elmentünk például a szabadidőnkbe, az országházba, és ott is valamilyen szinten azt reméltük a királyi koronától, ami egy mágia, valaki fölteszi a fejére, és a benne levő dolgok, azok majdnem egy földön túli erőre teszik képessé azt, aki hordja. Az implantátumok feltöltésénél a különböző fázisokat is fotóztad? Igen, tehát voltak, hogy alacsony köbméter számba, vagy mibe indulunk, tehát szép lassan dagadt, azt mindig feszíteni kellett, újra kötözni kellett, újra töltögetni, tehát ez mindig sírással járt, tehát ezek nagyon komoly megpróbáltatások voltak a gyerekeknek, és én is ott voltam, mint egy bohóc. Tehát amikor volt újrakötözés, vagy újrapróbál, akkor gugulugu, lagalaga, csikalaka, bum bum, és ment a mesebeli hülyeség, hogy inkább arra koncentráljanak, és akkor nem veszik észre, hogy kotorásznak, csövek mennek be, atmoszféra növelkedik, pumpálnak, mindent csinálnak, tehát szerencsétlenek már ki voltak téve mindennek, és abba bíztak, hogy láttak egy hihető karaktert, vagy akit szeretnek, vagy akivel bíznak, és azt talán megnevetteti őket, vagy kis mesefilmeket mutattunk, tehát el kellett vonnunk mindenképpen a figyelmüket arról, hogy ezt ne vegyék komolyan, és ne állandóan csak azt nézzék, hogy kikotorászik a fejükbe. A végén ennek a sorozatnak már ilyen
kézilabda méretű púpok voltak a fejükön? Mert én nem láttam ilyen fotókat még. Hát, ha nem is kézilabda, de meg kellett annyira növelni a bőrfelületet, hogyha majd az ketté lesz vágva, akkor a hiányzó felületet, ahol össze vannak tapadva, azt a megemel, azt így egy kapucniként be tudja takarni, és az lára el sem varva, mert nyitva nem maradhat a fejük. Tehát ezt nagyon jó ki kellett kalkulálniuk, hogy 3D-s modellekkel mindennel, hogy mi az a térfogat, vagy az a felület, ami képes olyan bőrnövekedést létrehozni, amivel le tudják borítani a szabadon maradt részeket. Tehát ez egy hosszú idő, ez lépésenként, hogy ne fájjon, a bőr ne repedjen meg. Tehát itt nagyon figyelni kellett erre, hogy ez nem csak csíp-csup levágjuk, vagy eltörött a kezed, begipszeljük, aztán mehetsz. A műtétek éber állapotban történtek, és a gyerekeket csak fájdalomcsillapították? Volt ilyen a könnyebb dolgoknál, igen. Az újrapumpálásoknál igen, de amikor a nagy műtét volt, akkor természetesen magukon kívül voltak. Hát azt nem lehetett bírni. 6 órán keresztül mindenkinek, az orvosok izzadtak, csöpögtek, mindent csináltak, komoly döntéseket hoztak bizonyos lépéseknél, tehát azt a drámát, azt a felelősséget, azt érinteni lehetett a műtőszobában, hogy mindenkinek így lüktetett. Tehát nem is volt időnk arra, hogy pisilnem kell, vagy éhes vagyok, vagy mikor lesz már vége, csak hogy még, akkor ezt is megugorjuk, gyorsan egy közeli, menj az utamba vagy, odaállsz, vuda, húz ki, mit csinál, mi van a szív, altatóorvos, hogy ver a szíve, hogy a vérnyomása, azok mentek föl, mentek le, tehát ezekkel a közben, amit csinálnod kell egy orvosnak, annak számolnia kellett, mert ahogy telt az idő, az ő strababíróságok meg valamik is kezdett elfáradni, vagy elfogyni, vagy az altató, vagy a fájdalomcsillapító csökkenni. Amikor csak kisműtétek voltak, ott természetesen fájdogált, meg egy kis érzéstelenítő, és azzal lehetett feszíteni. Gondolom a fejük állandóan feszült, tehát azért nem kívánom senkinek. A műtét után mikor láttad őket először, mikor már külön voltak? Én őszintén külön állapotban nem is láttam őket, mert őket Bangladesbe csinálták a szétválasztást, én oda nem mertem elmenni, így azóta én csak a híreket és a filmeket nézem, hogy mi is történt velük. Tehát én csak addig eljutó állapotokat sikerült megörökítenem. Én láttam fotókat a sajtóban már a műtét másnapján, igen? És engem meghatott a látvány, hogy 2 külön ágyban fekszenek. Rád hogyan hatott? Hát én nem is nagyon hittem el. Tehát amikor azt mondták, hogy ez sikerült, él mind a kettő, hát mondom, én nem tudom, kinek a kezét kéne megcsókolni, de ez csodálatos, és még volt egy ottani képük róla, hogy így valamit tartottak, vagy az abszolút boldogság, meg gondolom a szülőnek is, hát a gyerek, az csak érzi, hogy megvan még, de azért a szülőnek ezt elhatározni, hogy bele merem küldeni a saját gyerekeimet egy olyan műtétbe, amiből nem biztos, hogy kijönnek, vagy egy jön ki, vagy senki nem jön ki. Tehát azért ez egy olyan döntés, ami de hát végül is kénytelenek nézni a gyerek jövőjét is, és most már tessék, ott van. Nyugodtan élheti az életét, kicsit megtorzulva, kicsit bizé, de akkor is egyedül éli az életét, képes mindenre, szeretni, ért, és majd később fogja fel, hogy mi is történt vele, amikor majd látja ezeket a filmeket, meg ezeknek az embereknek az interjúját, amiből kiderül, hogy miken mentek keresztül, meg ez a nemzetközi összefogás, ez egy olyan dolog, ami látod, hogy egy bangladesi gyerek, hát van ott annyi probléma, annyi beteg, annyi halott, annyi minden bajú ember, és mégis őket választottuk ki, mégis őrá repül rá egy 30-40 fős orvosi csoport, tehát azért ez nem semmi, tehát ez egy olyan érték, amit nem nagyon élünk meg, egy világ összefogása, egy ember életért, vagy 2 ember életért, ez mutatja meg, hogy is kéne gondolkoznunk, nem úgy, ahogy a mai világ teper, hatalom, több, én, nagyország, mit tudom én, így meg egy 2 kis emberért képesek vagyunk hónapokat küzdeni, utazni a világon körbe, és megadni egy olyan lehetőséget, hogy ők boldogan, szabadon nyissák ki a szemüket és mosolyoghassanak.